There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see, find how far. Ki van fizetve? Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Da da dum da dum dum dum, da dum dum dum, da dum dum. Gyönyörű sziklás hegyek vesznek minket körül, melyek csodálatos zöld növényzet borít. Itt-ott megmutatkozik egy-egy gólya család, néhol kecskék legelésznek a szirteken, és láttunk már szitakötőt is a víz felszíne fölött elsuhanni. Ez ki írta ezt a verset? Janko Boldizsár Krisztina, Momentum. Azt mondják, hogy ez az öböl olyan, mint Halong Bay, csak nem tengervíz van, hanem folyó. Ezt ki mondta? Most mondtam. Én mondtam. De én az előbb mondtam, csak nem kamerában. Da da dum da dum dum dum, da dum dum dum, da dum dum. A csónakkal való közlekedés egyszerűen csodálatos volt. Nagyon szép környezetben tölthettünk néhány órát. Átvettük a természet rezgéseit, ahogy bölcs barátom kitalálta azon szavakat. Illetőleg finomat csomagéztünk, mangót, ananászt tettünk, és egy energiaitalt is felkínáltunk a kedves sofőrünk számára, hogy mutassunk meg a közönségnek. Az volt érdekes, hogy a legtöbben lábbal eveznek, nem is kézzel, nem olyan fárasztó, és többen ki is használják ezt a lehetőséget, és kézi munkát végeznek közben, miközben a lábokkal pedáloznak. There's a place I'm going, no one knows me. If I breathe real slowly, let it out and let it in. It can be terrifying to be slowly dying, also clarifying. We end where we begin, so let it wash over me. A mai nap Tankop városa körüli nevezetességeket nézzük meg. Újra motort ragadtunk a fenekünk alá, viszont most egyet. Egy pilóta van és egy másodpilóta, és így szeljük az utakat. Robogon. Ez most Robogon. nem motor, hanem robogó. Igen, ez 50 köbcentis, vagy micsoda, 50-es. Igen, 50 köbcentis. 50-es, erre a jogsink is jó, úgyhogy nem lesz gond. Ami nehézsége a mai napnak, hogy nagyon sok nevezetességet akarunk megnézni egy nap, úgyhogy haladnunk kell, úgyhogy igyekszünk a tempót is tartani. Sziasztok! Nagyon fontos, hogy amikor a megfelelő helyekre érsz, akkor a legszebb tájat megkeresd a háttér kiválasztásának. Fontos az, hogy a természet jól látszódjanak a színek, a fák, és te is rajta legyél, és jó, megfelelő szögből készüljön. Mi is törekszünk ezeknek a képeknek kiválasztására, csak kicsit sorba kell még állni. Itt vagyunk egy helyi templomban. Nézzetek körbe, milyen csodálatos aranyozott szobrokat láthatunk helyezve. Igen, ez nem igazi pénz.
Hose. Yeah. Hose. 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 Yeah, good. Hose. Shit. Warmest. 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 Yeah, warmest. CDR. Warmest. Warmest. Yeah. Warmest. Stool. Stools. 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 Yeah, you have to say the L. L. Stools. Stool. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Reggel 9 Ilyenkor óra kinek van. köszönsz egyébként? A hallgatóságnak. De nem magunknak csináljuk ezt a videót? De miért magunknak nem köszönhet? Jó. Sziasztok, Kriszti és Ádám. És a hallgatóság. És a hallgatóság. Reggel van, 9 óra környéke lehet nagyságrendileg. Megérkeztünk a 2005-ben felfedezett Paradise Cave nevű helyre, ami paradicsom barlangnak fordítható. Nagyon-nagyon szép látványra számítunk. Már most egyébként az odavezető 3 kilométeres a sétaút is lehengerlően szépséges. A Paradise Cave pedig egyszerűen lélegzetelállító lesz, úgy számítunk rá. Nem tudom, mutasd meg esetleg így a környezetet a kedves hallgatóságnak. Mennyire jó, hogy 2 külön izére kapcsolnak, nem egyre. Igen. Hát igen. Biztonság. Igen. They said I had to go with the kayak because I'm 95. You're 95? Yeah. Really? So where should I go? You do the kayak. And where is the kayak? But if you want to do this, it's okay. But if you die, not my fault. Actually, you, I will do the kayak. so you come back over there, then you take the kayak at the boat station. Okay. Yeah, they give you the kayak, don't worry. Just go. Hurry about it! Siess, azt Hurry, mondja! hurry. Siess! Yeah. What? My time? Yeah, it's our turn. Okay. Let's fucking go, baby. This is fun. It just keeps falling off. Where are you from? From Hungary. You do by yourself, right? You do by yourself? No, Adam, the big one, he's taking the kayak here. My boyfriend. Oh, fölmenje. Too heavy. Most nem mentem így, hogy azt mondja, hogyha meghallgatod az ő baját. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. Dum da dum dum dum, da dum dum dum, da dum dum.